csapatok, mindenki idegen, mindenki nevet rajta. Gyarmat a föld, idegenek gyarmata, mindenki idegen, mindenki nevet rajta. Balkán Turiszt egy utazási iroda, elsősorban azoknak az utazási irodája, akik zenében utaznak. Jó lesz. Éjjel-nappal nézem a televíziót.
tánci rémálom. Évek óta nézem és csak most látom. Olyan könnyű zenét játszunk, hogy aki hallgatja, elszáll. Neved a tátra a nevemet, ne gondolj rá, ha nem szeret. Oh, my God.
Olyan szuper sláger következik, amelyiket nem mi találtunk ki, csak a zenéjét. De mivel biztosra akartunk menni, és nemzetközi világsikert akarunk elaratni ezzel a számmal, beprogramoztunk egy szórakoztatóipari szuperprogramra állított komputert, és a következő témaköröket adta meg a következő módon. Biztonsággal megállapítani, hogy ez
az emberi idegrendszerre. Most tartalék energiáimat is maximálisan kihasználva feltérképezem azokat az érzelmi zónákat, melyek leginkább rabul ejtik az embernek nevezett érző lényeket. Erre azért van szükség, hogy kidolgozzam és megtaláljam azokat a témaköröket, melyek leginkább magukhoz vonzák az emberek figyelmét. Mindez azért teszem, hogy megfelelő szövegkontextusba helyezve ebből a zenéből nemzetközi világsláger váljék. Érdekében négy variációt dolgoztam ki. Az első variáció a következő. A társadalom egyik hímnemű tagja félénk érdeklődést tanúsít. A társadalom egyik nőnemű tagja iránt. Ez a nő azonban semmibe veszi, ettől a férfi nagyon elszomorodik, és még az élettől is elmegy a kedve. Egyik nő nemű tagja élénk érdeklődést tanúsít a társadalom egyik hív nemű tagja iránt. Ez a férfi azonban teljes mértékig elhárítja, ettől a nő nagyon kiábrándult és szomorú lesz. Viseltetik a másik iránt, és ettől szemmel láthatóan nagyon boldogok. Negyedik és egyben utolsó variáció a következő. Sem a társadalom nő nemű tagja, sem a társadalom hím nemű tagja nem mutat semmilyen érdeklődést a másik fél iránt. Nem kerülnek egymással érzelmi kapcsolatba, nem fejtenek ki egymásra érzelmi határt.
mert még úgy látjuk, hogy mindenki szomorú. Abszolút felejtsetek el mindent, ami eddig történt, bocsássatok meg nekem,